Halló, jó estét kívánok, elnézést. Én vagyok, a kutyát miatt hívnám. Jó napot kívánok, tessék parancsolni. Na, ráérem, zavarom? Nem zavar, nyugodt. Anya. Na, akkor érdeklődik, hogy mondanom valamit ezeknél, hány darab van? Hát várjunk már, most már 9 darab van. Na, engem érdekelne mind a 9. Tudunk akkor erről beszélni? Melyik érdekelni, a máltai vagy a yorki? Hát a yorki, nem tudom, azt tudom, melyik a yorki az nagyon rágos, az annyira nem. Nagyon csontos kis kutyák. A máltai az milyen kutyák azok? Az annyira nem, mert én ugye kifele viszem én külföldre. Ez hófehér. Hófehér, de milyen még? Az a húsa, tehát milyen? Húsosabb? Hát olyan kis, kicsinek ugye olyan kis tömörek. Igazából. Kicsi, 2-3 kilósak. 2-3 kiló. Mekkorán nagyobb... lesz meg? 2-3 kiló az már úgy jó rizssel. Igen, úgyhogy igazából... Aha. Hát, mikor lehet ezeket megnézni, vagy hol lehet ezeket megnézni? Ez Győrbe lenne. Én Kínába vinném ezeket a kutyákat, megmondom önnek őszintén. Ha elvinném az összeset, a yorkik azok nem érdekelnek, megmondom őszintén, ezek nagyon rossz a húsuk. Hát vittem ki a csennek, és mondták, hogy hát a gyöke volt. Halló? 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 Halló, itt vagyok. Öcsém vezet közben, azt vettem a telefonot. Csim vagyok. Tessék parancsolni. Ezek mennyibe kerülnének, akkor mennyire adná őket? Ha mindent Hát elvinnénk. 45 ér árulom őket. 45 ér? Igen. Összesen? Darabja 45, igaz? És hogyha elviszem az összeset egybe? Nem tudom, ezt meg kell kérni, mert ilyeneket mi nem vittünk. Bobszokat szoktunk, meg ezeket a húsosabbakat, meg kis francia buldogokat szoktuk, azokat szeretik. Azt a máltait nem ismerjük. Na mindegy, ha az összeset vinnénk, akkor mennyi lenne? Hát 40 ér esetleg. 40 ér. Meg az igazság, mivel nem vittük, ebből nem tudom, hogy egyet meg lehetne hogy főzni, hogy milyen ilyen... Csak próbálom, hogy mégis, hogy egy ilyen... Nem. Hát mert mondom, hogy ilyet még nem vittünk, és nem tudom, hogy ez mennyire ízen ezeknek de én igazából ilyen eladással még véletlenül sem szeretném, hogy megenni. Hát ez... Nem én ettem, ezek a sárgák eszik. Ferdék eszik, én nem... Nem, én imádom a kutyáimat, úgyhogy... Hát eladja őket, hát most úgyse tudja, hova kerülnek. Jó, de akkor legalább nem mondta volna, hogy hova akarja vinni. Ja. Hát akkor vegyük úgy, mintha nem tudná. De akkor egyet meg tudta főzni? Nem. Nem tudja megfőzni, azt mondja. Várja, visszadok a bátyámat, tartsa pillanat. Halló, én vagyok. Igen. Na, azt szeretném megkérdezni, hogy el tudjuk vinni, nem kell aggódni, első osztály étterembe mennek ezek. Hát ők számolom mellette. Nem. Hát a tabutának olyan étterem, a 10 ujjat lehet, hogy csak kivinnék magam, meg se ismerni, hogy azt teszi. Édesem vagy szószor, nagyon finomak ezek, azt mondják. A máltait még nem jutott. Na mindent térjük akkor vissza, tehát 40 lenne a darabja 9-nek, igaz? Akkor elvisszük azokat. Na most milyen kutya van még? Hát meg a yorki, másom nincsen. Hát a yorki az nagyon rágós. Az egyszer visztünk ezeknek, azok nem szeretik. Yorki nem ízlett nekik. Azt mondták, olyan hús, mint a tök, az nem ízlik. Hát egy yorkit is oda tudnám állni, dobni, mint a esetleg krumplival, akkor megkóstoljuk, akkor hogy az jó.